Sziasztok! Ebben a videóban a hybrid picking, vagy más néven chicken picking nevű pengetési technikáról lesz szó. A neve alapján lehet, hogy egy picit bonyolultnak tűnik, de valójában elég egyszerű dologról van szó. Részletesen el fogom magyarázni, és gyakorlatokat is fogok mutatni, hogy hogyan kezdjétek el ezt a pengetési technikát alkalmazni a saját játékotokban. Én Kóródi Tomi vagyok, ha tetszik a videó, akkor ne felejts el feliratkozni, hogyha bármilyen kérdésed vagy ötleted van, azt nyugodtan írd meg kommentben. A mai videó gyakorlatainak a kottáit és még sok más egyéb érdekességet pedig innen tudsz letölteni. Kezdjük is! Szóval, mi is az a hybrid picking? Ha nagyon egyszerűen szeretném megfogalmazni, akkor gyakorlatilag csak annyi, hogy nem csak a pengetővel pengetünk, hanem egy vagy akár több ujjunkat is használjuk a pengető mellett. De kezdjük egy picit korábbról, hogy biztos, hogy egyértelmű legyen mindenkinek. Jó esetben ugye a váltott pengetést használjuk, ami annyit tesz, hogy a pengető mozgása állandó, azaz mindig le-föl mozog, független attól, hogy egy húron hány hangot játszunk. Hogyha csak egy húron játszanánk, akkor ezzel a pengetéssel semmi baj nem lenne, de hát a gyakorlatban ugye az összes húrt használjuk, és általában a húrváltásnál szokott a legtöbb baj lenni. De ekkor sem mindig. Alapvetően, hogyha egy húron páros hangú számot játszunk, akkor a következő húron is ugyanazzal a pengetéssel, azaz le-vel kezdünk, mint ahogy az első húron is kezdtünk. Tehát, hogyha egy húron van mondjuk két hangunk, akkor az le-föl, és megyünk a következő húrra is, ott is le-föl fogunk pengetni, de inkább megmutatom, mert szerintem úgy sokkal könnyebben meg fogjátok érteni. Most érdemes lesz a jobb kezemet jobban figyelni, ezt láthatjátok a kis képen, és akkor nézzük is az előbbi példát, az egy húron két hangot. Láthattátok, hogy a pengetés az teljesen szimmetrikus, le-föl, és a következő húron is le-föl. De mutatok egy másik példát is. Mi van akkor, ha 4 hangot pengetek egy húron, és úgy megyek a következőre? Nézzük ezt. Ugye le-föl, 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 le-föl. Itt is nagyon jól látszik, hogyha páros számú hangot pengetek egy húron, akkor mindig ugyanazzal a pengetéssel kezdek, a következő húron is, mint amivel az előző húron kezdtem. Tehát, hogyha level kezdtem, akkor level kezdem a következő húrt is. És akkor most nézzük a nehezebbik részt, ami általában problémát szokott okozni, hogy mi van akkor, ha páratlan számú hang van egy húron. Mutatom 3 hanggal. Ugye le, föl, le, föl. Tehát a következő húrt felfelé pengetéssel kezdem, azaz egy mozdulattal ki kell kerülnem a húrt, és alulról kell megközelítenem. Ezt így lassan csinálva nem is olyan nehéz, de nagy tempónál azért tud problémákat okozni, és ezt a nehézséget tudjuk kiküszöbölni a hybrid pickinggel. A legegyszerűbb az lesz szerintem, hogyha ezt is megmutatom nektek, és akkor biztosan érteni fogjátok. Tehát az történik, hogy megint 3 hangot játszok egy húron, és megyek a következő húrra, csak most a következő húrt nem a pengetővel pengetem meg, hanem a középső ujjammal. Ezzel a technikával gyakorlatilag megspóroljuk azt az időt és azt a mozdulatot, amit a pengető tenne a húr kikerülése miatt. Most pedig mutatok pár egyszerű gyakorlatot, hogy hogyan is kezdjetek ennek az egésznek neki. Talán ez lesz a legegyszerűbb. Ebben a gyakorlatban ugye a pentaton skálát használtam, kiválasztottam 2 egymás mellett lévő húrt, és az azokon lévő hangokat játszottam. Hogyha ez már jól megy, akkor lehet bonyolítani azzal, hogy nem csak a 2 egymás mellett lévő húrt használjuk, hanem megyünk tovább az egymástól messzebb lévő húrokra is. Mutatom ezt is inkább.
Hogyha ezeket a gyakorlatokat alaposan begyakoroljátok, akkor későbbiekben nem okozhat gondot, hogy a középső ujjatokat is használjátok pengetés közben. Még talán egy jó tanács, hogy ezt a mozdulatot ugye csak a felfelé pengetés helyettesítésére lehet használni, de akik már nagyon ügyesek, azok a gyűrűs ujjukat is bevethetik, és akkor egyre bonyolultabb arpeggiókat, meg mindenféle eszméletlen dolgokat lehet játszani a hibrid picking technikával. Eleinte majd lehet, hogy furcsa lesz egy picit, hogy nem csak a pengetőt használjátok, de tök gyorsan meg lehet szokni, és tökre hasznos lehet, hogyha bevetitek ezt a fegyvert is a készletetekből. Remélem tetszett a videó, remélem tudtam segíteni, és remélem be tudjátok építeni a saját játékotokba. Találkozzunk legközelebb is, sziasztok!